So, we've said in the first part what is the situation in the church today, and since Vatican II. Tehát, ahogy már az előző felében az előadásnak megfogalmaztuk, az a kérdés, hogy tulajdonképpen mi a helyzet most az egyházban a második vatikáni zsinat óta. Modernists have succeeded in taking over the commanding posts in the church. Tehát a modernizmusnak, illetve a maguknak, a modernistáknak sikerült átvenniük az egyházban a vezető szerepeket. The See of Peter, the Apostolic See, and also the local sees of bishops and ordinaries. Szent Péter trónusát, az apostoli szentszéket, és ugyanígy a helyi püspöki székeket, az ordináriusoknak a pozícióit. Of course, there's the objection or the position of many who say, well, really that can't be my problem. I'm not responsible for the church, what's happening in the church. I haven't caused the problem, so why should they even look into it? Feltehetnénk a kérdést, hogy miért kell nekünk ezzel a kérdéssel foglalkozni, hiszen nem az én hibám, hogyha valami zűr van az egyházban, úgyse tudjuk mi megoldani, miért kell nekünk ezzel foglalkozni. This is not true. This is well and truly every Catholic's problem. Ez a hozzáállás ez téves, ugyanis igenis és ténylegesen ez minden katolikus embernek a problémája. First, the church is the ark of salvation, our spiritual mother. Először is az egyház az üdvösség bárkája, ami lelki anyánk. All the church are supernatural existence. Just realize that we have to start the recording. Tehát az egyház, ami lelki édesanyánk, az üdvösség bárkája, és szeretettel és engedelmességgel és tisztelettel tartozunk neki. And of course we owe the spiritual mother, the church, our love, our esteem, our obedience. Tehát még egyszer az egyháznak, a lelki anyánknak szeretettel, tisztelettel és engedelmességgel tartozunk. So this might be a nice try, some say, but Bergoglio, Papa Franciscus, Luciferens, but that doesn't solve the problem. Tehát most mondhatjuk, hogy Feri Bohóc vagy Luciferkó a Ferencre, de ezzel nem oldjuk meg a problémát. Then, if it is true that there is a problem with the church's authority, highest authority, papal authority, then our manner of believing, my act of faith, suffers from it. Tehát, ha igaz, hogy valami probléma van az egyházban a fennhatósággal, akkor ez rányomja a bélyegét arra, hogy hogyan hiszünk, a hitnek a fejlesztését, cselekedeteit ez befolyásolja. As true Catholics, we know that we do not receive the faith directly from God, but through the intermediaries, the mediation, the ministry of the church. Igaz katolikusként tudnunk kell, hogy a hitet nem közvetlenül Istentől kapjuk, hanem az egyház közreműködése, az egyház szolgálata által. A protestánsok ezt máshogy gondolják, de a katolikusok tudják, hogy így van. And we should know that the first and foremost prerogative of the Pope is that he guarantees the purity and the integrity of the faith and its faithful transmission to the next generation. Azt is tudnunk kell, hogy a pápának az első és legfontosabb joga és küldetése az, hogy ő garantálja a hit tisztaságát és sértetlenségét és a hű továbbadását a következő nemzedék számára. First power, the first office our Lord gives the apostles is the magisterium, the teaching authority. Go and teach all nations. Tehát az első
feladat, tisztség, küldetés, amit Urunk az apostoloknak adott, ez volt, hogy menjetek és tanítsátok a népeket. Then follows the second, the sanctifying power, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Tehát az első feladat a tanítás volt, ezt követi a szentségi küldetés, hogy kereszteljétek meg őket az Atya, Fiú és a Szentlélek Istennek nevében. Then complement, if you want, of the first power, the governing power, teaching them to observe all things I've told you. És aztán a tanítói hivatalt kiegészítő, kormányzó hivatal, hogy tanítsátok meg, hogy engedelmeskedjenek mindarra, amit én tanítottam. If you take away or make abstraction of the first faculty, of the first power, the magisterium, why care about the others? You have done away with the whole thing. Hogyha ebből a három küldetésből eltekintünk, vagy elvonatkoztatunk az elsőtől, a tanítói szereptől, akkor minek is foglalkoznánk a másik kettővel, hiszen akkor már elbántunk az egésszel. You can say the same about the Ten Commandments. You take away the first commandments, like the Polish Pope Karol Wojtyła, John Paul II did by his outrageous acts, kissing the Quran and receiving the red dot there from the Hindus and many other such things, praying with pagan worshippers in their sacred forest. Tehát ugyanúgy nem tehetjük meg azt sem, hogy a 10 parancsolatból elhagyjuk az elsőt, ahogy ezt második János Pál, a Karol Wojtyła tette azáltal, hogy mindenféle hamis hiteknek a szertartásába bekapcsolódott, tehát hogy például megcsókolta a Koránt, vagy felvette a hinduknak a piros pöttyét, vagy hogy a mindenféle pogányokkal imádkozott az ő szent erdőjükben, stb. The Pope, the papal power hinges in the first place on the purity of the faith, its teaching, its transmission. Tehát a pápai hatalom központi eleme, sarokpontja a hit megőrzése és továbbadása. You can't take it lightly if you say, okay, I have a problem with Amoris Laetitia, with Fiducia Supplicans, and with so many other documents, manifestations of Bergoglio. Tehát, hogyha azt veszük észre, hogy valami problémát látunk az Amoris Laetitiában, vagy valamelyik másik megnyilvánulásában a Ferencnek, akkor ezt nem lehet félváról venni. So, the first and foremost prerogative, the magisterium, is what makes the Pope to be what he is, if we go by the words of our Lord. Tehát, ha elfogadjuk Urunk szavait, akkor a pápának ez az elsődleges joga, a tanító hivatal, tulajdonképpen ezt teszi pápává őt. God promises Saint Peter the Primate, after Peter's confession of the true nature of Christ. Tehát Urunk azután ígérte meg Szent Péternek a primátust, tehát miután megvallotta Urunk igaz természetét. Without the profession of the true nature of Christ, God made man and was taken a human nature together with the divine nature which he possesses from all eternity, messing around with this cornerstone of the Christian faith, the Catholic faith, means that you're not professing the Catholic faith, you're professing don't know what, but not the Catholic faith. Tehát ha valaki nem vallja meg Krisztusnak a természetét, hogy ő az emberélet Isten, aki hordozza az isteni természetet, és Szűz Máriától pedig felvette az emberi természetet is. Tehát, hogyha a Krisztusnak a valódi természetét valaki nem vallja, vagy ezzel maszatol, akkor az biztos, hogy nem a katolikus hitet vallja, nem tudjuk mit, de nem a katolikus hitet. So how can we say, and how can we say with certitude that Bergoglio, Pope Francis, is not truly the Catholic Pope?
Tehát a kérdés, amit feltesznek nekünk, és meg kell válaszolnunk, hogy hogyan jelenthetjük ki, vagy hogyan jelenthetjük ki biztosan, hogy a Bergoglio, illetve Ferenc pápa nem lehet valójában, azaz formálisan katolikus pápa. Because he adheres to the teachings of the Second Vatican Council, just like his predecessors, and in no uncertain terms. Azért, mert ő a második vatikáni zsinat tanait vallja, ugyanúgy, mint a közvetlen elődei, méghozzá egészen világosan. Those who promulgate up to the end of the Second Vatican Council, a few documents have been promulgated earlier. The Second Vatican Council, the bishops and foremost the Pope, Montini, at the time, Paul VI. Tehát azok, akik kihirdették a második vatikáni zsinatnak a dokumentumait, a püspökök és legfőképpen a pápa, azaz Montini, más néven 6. pápa. They are trying to teach the entire church, Catholic Church, false doctrines in many points, for example, the finality of marriage. Tehát ők ezáltal az egész egyház számára hamis tanokat próbáltak meghirdetni számos pontban, mint például a házasság vélegességéről. Even heresy, can't say less than that. Certainly for the teaching of religious liberty is condemned dogmatically by Pope Pius IX in Quanta Cura in the Syllabus, 1864. És nem csak hogy hamis tanításokat, hanem még konkrét eretlenségeket is, például a vallásszabadsággal kapcsolatban ugye olyan tételt hirdettek ki, amit már dogmatikusan elítélt korábban 1864-ben 9. Pius pápa a Quanta Cura és a hibák jegyzéke című pápai körlevelében. And other errors in the faith, for example, the modernist teaching, mitigated modernist theory about episcopal collegiality. És egyéb hitbéli tévedéseket is, mint például a kollegialitásról, a püspökök kollegialitásáról szóló modernista tanokat, amiket a Lumen Gentiumba foglaltak bele. It's enshrined in the document Lumen Gentium, and which plays out by Bergoglio's synodality. It's not new, it's Vatican II, it's in the text of Vatican II. És ennek a kibontását látjuk a mostani színódusi folyamatban, amit a Bergoglio csinál, ez mind levezethető a második vatikáni zsinat dokumentumaiból. Also erroneous in the faith, to say the least, is the false concept of ecumenism through religious dialogue, unitatis redintegratio, instead of the only possible way, conversion to the true church of those outside the church. És ugyanígy legalábbis hitbéli tévedés az ökumenizmusról szóló hamis elképzelés, ami a vallásközi párbeszédre mutat rá, mint célra, amit az Unitas Redintegratio című dokumentumban meg is fogalmaztak, tehát amiben a vallásközi párbeszédek jelölik meg célként, ahelyett, hogy az egyházon kívül szakadt lelkek visszatéréséről beszélnénk. Theologically speaking, this manifests clearly and beyond any doubt that at this moment when they promulgate, when Paul VI especially promulgates those documents of the Second Vatican Council, he is not representing our Lord, he is not the vicar of Christ. Tehát teológiai szemszögből nézve nyilvánvaló ezeknél a tényeknél fogva, mindenféle gyanú kétségen felül áll, hogy ebből a pillanattól kezdve ez a hierarchia már nem képviseli Urunkat. To not make this judgment means that you're pitching magisterium of the church against magisterium of the church. For example, as I said, the dogmatic teaching of the syllabus of Pope Pius IX against the teaching of the Second Vatican Council about religious liberty. Tehát ha ezt nem
döntenénk el, nem látnánk be, nem hoznánk meg ezt a döntést, akkor azt kéne gondolnunk, hogy a tanítóhivatal áll szembe a tanítóhivatallal, hiszen például a 9. Pius által meghirdetett szillabusz, a Kantakura, az egy az egybe ellent mond a másik vatikáni zsinat tanításának a vallásszabadsággal kapcsolatban. St. Peter is about promises him the primate. He promises him to give him, which he did after his resurrection, the power of the keys. So whatever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatever you shall loosen on earth shall be loosed in heaven. Tehát ugye Urunk megígérte Szent Péternek a primátust, és aztán ezt meg is kapta a Krisztus feltámadása után, hogy amit megköttek a földön, az meg lesz kötve a mennybe is, és amit eloldoztak a földön, az el lesz oldozva a mennyben is. The dogmatic teaching of the Church is irreformable, cannot be changed. Hát az egyháznak a hitbéli tanítása, dogmatikus tanítása, az változtathatatlan, tehát azt nem lehet megváltoztatni. And to the old apostles, whose successors, legitimate Catholic bishops are, our Lord says, "Who hears you, hears me. He who despises you, despises me." Ugye azt mondta Krisztus az apostolokról, hogy aki titeket hallgat, engem hallgat, aki titeket megvet, az engem vet meg. So those who manifest, promulgate the teachings of Vatican II and those who adhere to them up to today and even in the future, they cannot possibly represent as the teaching authority our Lord Jesus Christ. It's not possible. Tehát akik a zsinaton meghirdetett új tanokat hirdették, és hirdetik ma is, sőt jövőben is hirdetni fogják, azok nem képviselhetik a Urunk tanító hatalmát, ez teljesen képtelenség. The Catholic hierarchy, foremost the Pope, everything depends ultimately on the Pope, the head of the Church, the visible head of the Church, cannot possibly, even at one point in time, go wrong or try to lead the whole Church into error. Tehát nem lehet az, hogy a katolikus egyház tanító hivatala, amit az egyház hierarchiája a pápával egységben gyakorol, aminek a kulcsa a pápa, ez az egyházat akár csak egy pillanatig is, vagy történelem rövid szakaszán is tévedésbe vezesse a híveket. You can come up, as many do, and say, well, the teaching of religious liberty as in the Council is not exactly, totally contradictory to Quanta Cura syllabus. You can talk everything away on the human level, but the Second Vatican Council remains, and that's not the only problem. Tehát meg lehet próbálni kimagyarázni, hogy végül is nem egészen pontosan szó szerint áll szembe a vallásszabadság zsinati dokumentumban történő megfogalmazása azzal, ahogy ezt a szillabusz elítélte. Tehát meg lehet próbálni kimagyarázni, de akkor is megmarad a többi probléma, nem ez volt a zsinat egyetlen problémás eleme. So take it or leave it, but the only issue from what happened with Vatican II is, if you want to keep your Catholic head, your Catholic skin intact, to conclude that Montini, at least and certainly as of December 7th, 1965, is not the Pope, is not the authority in the Church. Tehát akár hisszük vagy nem hisszük, az a helyzet, hogy az egyetlen módja annak, hogy a katolikus hitünket sértetlenül megőrizzük, az, hogyha belátjuk, hogy legalábbis 65-től kezdve a Montini nem lehetett már érvényes katolikus pápa. Bergoglio is the head of state of the Vatican, okay? Anything you want. He's not the authority in the Church, and that's the one thing that counts. It's the first prerogative of the Pope, and take that away, then the rest is not very important.
Tehát nyilván igaz, hogy Bergoglio a pápai államnak a feje, ezt nyugodtan megengedhetjük neki, meg mindent, amit akarunk, de az biztos, hogy nem rendelkezik felhatósággal a katolikus egyházban. És ez mindennek az alapja, hogyha ezzel nem rendelkezik, akkor a többi az igazából annyira nem lényeges. Now many try to argue with the Church's infallibility, and then they say that Vatican II didn't proclaim a dogma. Of course it didn't proclaim a dogma, why would it? But the problem does not reside in this point, it's the problem of the Church's infallibility that we are faced with, what we are talking about. Tehát sokan megpróbálják ezt azzal kimagyarázni, hogy az egyháznak a tévedetlenségét nézvén azt mondják, hogy tehát nem is írjatok meg semmilyen dogmát a második vatikáni zsinat kapcsán, úgyhogy akkor nincs is semmi gond. Persze, hogy nem írjatok meg dogmát, miért is tettek volna, de nem is erről van szó. Of course, implicitly there's also a problem there because they have imposed those doctrines, they have imposed a new liturgy, they have promulgated a new code of canon law. Of course, there's a problem there. Tehát az új dogmák meghirdetése nélkül is láthatjuk, hogy van probléma, hiszen ugye új liturgiát hirdettek, új kánonjogot hirdettek, tehát láthatjuk, hogy nem volt következmények nélküli a zsinat. The problem, properly speaking, resides in the Church's indefectibility. De végső soron nem is az egyháznak a tévedhetetlensége, hanem az egyháznak a fogyatkoztatlansága az a kérdés, ahol megmutatkozik a probléma. If you don't know the term, now you know it, and it's not a wonder. In 25 years in SSPX, 6 years in the seminary, and 19 years as a priest, I sincerely must say I've never heard the term indefectibility of the Church. They didn't teach us about it. They always stayed away from it. Tehát ha esetleg valaki még nem találkozott volna ezzel a fogalommal, hogy az egyház fogyatkoztatlansága, az nem olyan nagy furcsaság, hiszen Trajnati azt mondja, hogy ő is a szemináriumi képzése alatt, majd utána pedig a 19 évnyi papsága alatt őszintén állítja, hogy egyszer se találkozott ezzel a fogalommal. A szemináriumban ezt a kérdést mindig megkerülték, egyáltalán nem is tanították nekik. Old theology books, dogmatic theology, the teaching about the Church, ecclesiology, we always find it there and discussed in much detail. The Church's indefectibility. The Church cannot defect from the truth. Ha viszont megnézzük a régi dogmatikai tankönyveket, akkor mindig megtaláljuk ezt a fogalmat, és részletesen ki is van fejtve, a részleteivel és a bizonyítással együtt, hogy az egyház az nem pártolhat el az igazságtól. The Church, her magisterium, remember the foremost power our Lord gives to the Church, to the apostles. The Pope, in the first place, can never defect from the integral truth. Tehát amit Urunk az egyházra és az apostolokra bízott elsődleges hatalom és küldetés, a tanítóhivatal, tehát az egyház és főleg vezetőjeként a pápa soha nem térhet el a teljes értetlen igazságtól. The Church cannot lose any element that is essential to what she is, or to what she is doing. Hát az egyház nem hagyhat el az idők során semmilyen elemet, ami lényegileg hozzátartozik az egyház küldetéséhez. It's also contained in what our Lord says to Saint Peter in Caesarea Philippi, the same occasion. The gates of heaven will not prevail against her, which is in Greek either the rock, Petra, or Ecclesia, the church, concerns both. Tehát abban is implicite benne foglaltatik ez, amit a Péternek mondott Urunk, hogy a pokol kapui nem vesztek előtt rajta. A görög szövegből nem egészen világos, hogy a Péterről, illetve utódairól van szó, vagy az egyházról, de ugyanarról van szó végső soron. So, if we see that Montini, with documents of Vatican II, which he promulgates, or later when he promulgates a new Mass, which is not a new nor a Mass, or John Paul II, the Polish Pope, he promulgates
the New Code of Canon Law, 1983, or later the New Catechism. On each of those occasions, we must conclude, theologically speaking, that he is not possibly the Pope because the teaching is in a contradiction, in conflict with what the Church has already authoritatively or even dogmatically taught. Tehát amikor a 6. Pál meghirdeti a zsinati dokumentumokat, vagy amikor később bevezeti az új liturgiát, az új misét, ami valójában se nem új, se nem mise, vagy amikor később II. János Pál kihozza az új egyházjogot, vagy az új katekizmust, akkor minden egyes alkalommal megállapíthatjuk, hogy nem rendelkezhet valódi felhatósággal, hiszen a tanítás, amit hirdet, az ellentmond és szembeáll azzal, amit az egyház korábban már világosan, sőt bizonyos esetekben dogmatikusan meghirdetett. As a matter of fact, 60 years after the original facts, the time things were certainly not as clear, jumping into everyone's eyes as they are now. Tehát most már ugye 60 évvel a zsinat után vagyunk. A zsinat után, közvetlenül a zsinat alatt, meg az azt követő években nyilván nem volt még annyira szembetűnő a dolog, mint most, de mostanra már az. There have not just been some changes, some minor changes since Vatican II, but literally everything has been changed. A zsinat óta nem csak néhány kisebb változás történt, hanem lényegében mindent megváltoztattak. Every aspect of what the Catholic Church is and does has been touched and modified and changed or annihilated. Tehát minden egyes eleme annak, hogy mi a katolikus egyház és mit tesz, azt vagy megváltoztatták, vagy megsemmisítették. Those who have decreed texts of the Second Vatican Council and promulgated them are therefore in capital schism with the Church as founded by our Lord Jesus Christ. Tehát azok, akik kihirdették a második vatikáni zsinatnak a dokumentumait, azok ezzel szakadásba kerültek a Urunk Jézus Krisztus által alapított egyháztól. So it's taking a theological shortcut, if many now, especially Sidibancantists and in our circles, try to make only the argument of papal heresy, of the heresy of the one who occupies the See of Peter. It's true, but it's not the whole story, it's not the whole picture. Hát egyesek azzal próbálják leegyszerűsíteni ezt a kérdést, hogy konkrétan a pápáknak az eretnekségeit vizsgálják, ami nem teljesen alaptalan, de ez nem a teljes kép. To try to see the whole picture, the Gregorian before his predecessors, most prominently and clearly JP2, John Paul II, the Polish Pope, but not only Ratzinger is the same case. Montini in the same case. John Paul I, we don't know too much about him, he didn't have much time to show of which stuff he was made, but they all adhere to the same teachings, doctrines, ideas of modernism as expressed in the Second Vatican Council. Tehát Bergoglio is, és az elődje, a 16. Benedek is, és előtte a második János Pál is. Ugye az első János Pálnak nem volt ideje megmutatni, hogy milyen fából faragták, úgyhogy ezt nem tudjuk. De ők mind a második vatikáni zsinat által megfogalmazott új tanokat hirdették. Certainly heretical, but they are also schismatic as far as the Pope is concerned. Capital schism, he does everything that the Church does not do and does not do anything of what the Church does, and is an apostate. Tehát világos, hogy ezzel részben eretnekek is voltak,
de azt is ki kell mondanunk, hogy szakadásban voltak az egyháztól, ami a pápát illeti, nem tudom mi a magyar folytása, kapital, tehát ugye a főben járó szakadás, ugyanis tehát nem teszi, amit a pápáknak tenniük kell, viszont teszi azt, amit a pápáknak nem kell tenniük, és ezáltal hitehagyást követel. So you can't say, I don't care about the question of the Pope because, as I said at the beginning, I can't solve the problem. It is your problem, it is my problem, it's every Catholic's problem. Hát nem mondhatjuk azt, hogy nem foglalkozunk a pápa kérdésével, hiszen nem a mi bajunk, de igenis mindenkinek a baja, a tietek is, az enyém is, minden katolikusnak a problémája. The ramifications, the consequences are huge, as you can already imagine. Ugyanis a következményei és hatásai a kérdésnek óriásiak, mint láthatjátok. They are so big that many who start looking into the question of Vatican II, of the situation of the Church, question of the Pope, who become alert to it, shrink back from accepting that, for example, all the sacraments administered according to the changed rites are doubtful, at least. Olyannyira nagyok a következmények, hogy gyakran előfordul, hogy valaki elkezd foglalkozni ezekkel a kérdésekkel, mert tudatára ébred, de aztán visszaretten, és nem tudja elfogadni például, hogy az összes új megváltoztatott rítus szerint elvégzett szentség legalábbis kétséges érvényességű, és számos pedig, például az új mise, pedig egyértelműen érvénytelen, hogyha a teológiának a standard skolasztikus módszerei szerint vizsgáljuk a kérdést. To deny that the changes made in the Church, imposed on the Church, with and since Vatican II are not substantial, seems to be a simple denial of reality. Tehát ha azt próbálnánk állítani, hogy a zsinat óta az egyházban bekövetkezett változások nem lényegi változások, csak felszínes dolgok, ezzel a valóságot akarnánk eltagadni. It's not astonishing because half of the world population now they say they can't define whether they are male or female, so where do you start, where do you end? I mean, the denial of reality has gone practically all the way. Mondjuk ez nem túl meglepő, ha azt nézzük, hogy sokan vannak a világon, akik szinte azt tudják már megmondani, hogy mit jelent az, hogy valaki férfi vagy nő, tehát a valóság tagadása az egy divattá vált. But of course, to deny reality is never a solution, but rather an obstruction to any possible solution. De hát a valóság tagadása semmiképpen nem lehet megoldás, hanem éppen, hogy csak egy akadálya a megoldás útjában. So if we recognize that there have been substantial changes in the doctrine of the Church, in the liturgy, in the discipline of the Church, in the laws, then we must admit that whoever considers himself una cum Vaticanum II in union of faith, of belief with the Second Vatican Council, and foremost una cum, the actual occupant of the See of Peter, is not truly Catholic. It's Catholic by name, but not according to the substance of what is Catholic, what Catholic is meant to be. Tehát, hogyha belátjuk, hogy lényeges változtatások történtek, akkor azt is be kell látnunk, hogy ha valaki azt gondolja, hogy ő egységben van, unacum, egységben van a második vatikáni zsinatnak a tanításával, és főleg ő egységben van a Szent Péter trónusának jelenlegi birtokosával, jelen pillanatban Bergolyóval, vagy Ratzingerrel, Wojtyrával, stb., akkor ez nem egy valódi katolikus hozzáállás, csak névleg katolikus, de nem úgy katolikus, ahogy amit a katolikusnak valóban hordoznia kéne. Yeah. Rather, he's a modernist, or at least in most cases, maybe duped and misled by modernism.
Tehát ez vagy az estek egy részében egy modernista gondolat, hogy egységben lehetünk vele, vagy az estek többségében egy modernisták által becsapott embernek, a félrevezetett embernek a gondolata. Those were impregnated with the mind of evolutionism, everything changes, so the church necessarily also changes. Tehát akiket átadott a világban uralkodó evolúcionista szemlélet, azok azt mondhatják, hogy de hát a világ az megváltozott, nyilván az egyháznak is meg kell változnia, hogy alkalmazkodjon hozzá. Ratzinger was not occupying the see of Peter, but was the prefect for the Congregation of the Doctrine of the Faith at the time. One of his discussions with Archbishop Lefebvre. Amikor Ratzinger még nem a pápai trónon ült, hanem a hittani kongregáció vezetője volt, akkor ő is részt vett a Lefebvre-sekkel folytatott egyik beszélgetésen. Archbishop Lefebvre raised the problem of religious liberty, the teaching of religious liberty in the Second Vatican Council. Hát Lefebvre-sek felvetette a vallásszabadság problémáját, ahogy megjelent a másik vatikáni zsinaton. Ratzinger is a good modernist, perfect modernist, maybe the best one that has been around for a century. He said, yeah, okay, Pius IX, he wrote what he wrote at the time in the Quanta Cura and the syllabus, but he wouldn't write the same thing today. Tehát Ratzinger igazán jó modernista volt, talán a legjobb az elmúlt 100 évben, és azt mondta, hogy hát jó, hát ezt itt a 9. Pius pápa a Quanta Curában, akkor, de ma már biztosan nem írná ezt. Problem is that Quanta Cura and the syllabus are considered by Catholic theology as infallible teaching, and the infallibility of teaching of the Church cannot change, cannot be taken back as the modernists pretend. Ezzel csak az a baj, hogy a katolikus teológia ezt a dokumentumot, a Quanta Curát, ezt tévedhetetlennek tartja, és a tévedhetlen tanítást pedig nem lehet visszacsinálni, ahogy a modernisták szeretnék ezt hirdetni. I think if I'm not totally mixed up in the history of the Church, one of the objections which is often raised by the heresy of St. Pius X, etc., the heretical Pope Honorius, if I'm not mistaken now, he was posthumously deposited, his skeleton, his corpse was defrocked. Tehát a ellenvetésként szokták hozni, például a Szent 10. Pius pápára nevezett papi közösség is szokott jönni azzal, hogy de korábban is volt pápai eretlenség, például, hogy a Honorius pápát posthumus lefokozták, a csontvázát. On Tiberius, similar case, very different but still similar. One of them he used in some of his letters then expression which was not the same and not as strong as what had already been decreed by his predecessors or by Catholic councils. Vagy a Liberius pápát vádolják azzal, hogy ő egyik levelében egy olyan kifejezést használta a hit megfogalmazására, ami nem volt annyira erős, pontos és világos, mint amit már korábban meghatároztak és elfogadtak. The other one was in trouble, even after his death, so to say, because he had lacked courage in professing the integral faith. But none of them, so the Protestants, treat them as SPX nowadays pretend was heretical. There's never been any question of that. Tehát a Honorius pápa pedig azzal került bajba így posthumus, hogy életében nem vallotta meg elég bátran a hitet, de egyikükre sem mondható, ahogy annak idején a protestánsok mondták, és ahogy mostanában a SSP-sek szokták mondani, hogy eretnek lett volna. The new Mass, for example, Montini's Mass, which is neither new nor a Mass, by trying to cater to the Protestants, they will say, of
course, the Mass is a sacrifice, but not a sacrifice for sins of propitiation. Tehát ezzel szemben nézzük meg a Montini által meghirdetett új misét, ami se nem új, se nem mise. Ők a protestánsoknak való kedvezés miatt, vagy hogy neki kedvüket tegyenek, azt mondták, hogy hát jó, a mise az áldozat, de nem ám a bűnök miatt, nem a bűnökért bemutatott áldozat. The Mass has 4 purposes, and not the least of them is that is a sacrifice in reparation for our sins. Tehát a misének megvannak a konkrét céljai, és ezek között igenis ott van, nem is jelentéktelen, a bűneinkért való jóvátétel. Another few objections which can be raised. First, I've already treated. Catholics cannot be without the sacraments. It is inconceivable, basically now 99%, or something of Catholics receive invalid or at least doubtful sacraments. Tehát amit mondunk, az ellen egy másik elnevetésként azt is felszokták hozni, hogy a katolikusoknak szükségük van a szentségekre, és lehetetlen, vagy elképzelhetetlen az, hogy így lenne, ahogy mondjuk, hogy a manapság a katolikusok 99%-a tulajdonképpen kétes érvényességű vagy érvénytelen szentségekhez járul csak. The question of the validity of the changed sacramental rites, changed after Vatican II, is a vast one. A második vatikáni zsinat után megváltoztatott szentségeknek az érvényességéről szóló gondolkodás, ez egy nagyon nagy, széles, szerteágazó téma. All the sacraments that depend on the bishop or the priest as a minister, 5 of the sacraments, confirmation, Eucharist, confession, extreme unction, and holy orders are theologically doubtful, the changed rites. Tehát mindazok a szentségek, amelyeknek az érvényessége az azt kiszolgáltató pap vagy püspök érvényességétől függ, ami ugye a 7 szentségből 5, tehát az oltári szentség, a szentgyónás, a bérmálás, az utolsó kenet és a papi rend szentsége, ezek teológiailag kétséges az érvényességük. Theologically doubtful, very probably invalid, as for the Eucharist, the fruit of the Mass. Tehát teológiailag kétséges, és igen valószínű, hogy érvénytelen például az oltári szentség, amit a mise gyümölcse. Certainly, this is an appalling thought, but it is not as far-fetched as it seems. Tehát ez mindenképpen egy riasztó gondolat, de nem annyira légből kapott, mint elsőre gondolnánk. So not immediately anything to do with the validity of the sacraments, but in the 4th century the Christian world had turned Arian to a very great extent, as history teaches. Hát ugye ez nem közvetlenül a szentségek érvényességhez kapcsolódik, de a 4. századnak a történelmét megnézzük, akkor azt látjuk, hogy a keresztény világ nagy része az ariánus eretnekség hálójába került. Even some stage the faith of most Christians was compromised by the Arian heresy. Tehát volt olyan időszak, amikor a keresztények nagy részének a hitét megrontotta az ariánus eretnekség. And for everyone's notice, it's a dogmatic teaching of the Church that the sacrament that is even only doubtful, as some would say, it needs to be treated as if it were invalid in practice. Tehát az egyháznak az a dogmatikus tanítása, hogyha egy szentségnek az érvényessége valami miatt kérdéses, akkor azt a gyakorlatban érvénytelennek kell tekintenünk. The dogmatic teaching is called tutiorism, the necessity to choose the safer way with regards to the administration of the sacraments. Tehát a vonakodó tanításnak a neve, could you please repeat the technicus terminus? Tutiorism. Tehát tutiorizmus, gondolom, az a tanítás,
hogy a biztosabb utat kell választanunk, ha a kétség merül fel a szentség érvényességével kapcsolatban. And another very frequent objection, if, as you say, there has not been a truly Catholic Pope since 1965, since the end of Vatican II, possibly since 1958, the death of Pope Pius XII, does this not mean that the Church founded by Christ has failed? Egy további ellenvetés, amit szoktak mondani, hogyha úgy lenne, ahogy mondjuk, hogy legalább 65 óta nincs érvényes pápa, vagy az is lehet, hogy 58 óta, 12. Pius pápa halála óta, akkor ez nem azt jelenti-e, hogy az Urunk által alapított egyház elbukott. For they say, if there is no pope, if there's been no true pope for decades, how could there be a pope again, or who would elect even a pope, who would appoint him? Tehát ha már évtizedek óta nincsen pápánk, akkor hogyan lehetne majd később újra pápánk, egyáltalán ki tudná megválasztani a pápát? This is to be taken very seriously. Now many are frustrated, to say the least, by Bergoglio's teaching, proclamations and attitudes. Tehát ez egy komoly kérdés. Mostanában sokakat nagyon zavar, finoman szólva, a Bergoglio különböző tanítása, hozzáállása és nyilatkozatai. Many people, maybe in good faith, had found many different solutions. Ratzinger is still the Pope, Benedict XVI, or there's the Pope in the woods, we don't know who he is, all kinds of theories. Hát sok jó akaratú ember mindenféle megoldásokat próbál keresni erre a kérdésre. Van, aki azt szeretné gondolni, hogy akkor a Benedek a pápa, vagy hogy valahol egy erdőbe rejtőzik egy érvényes pápa, nem tudjuk ki az, de biztos ott van valahol. Everyone needs to draw the conclusions of what they witness or what they think they have to criticize. Tehát le kell vonni a következtetéseket abból, amit látunk, és a kritikából, amit megfogalmazunk. The Pope is not a puppet or a doll placed at the top of the church. Tehát a pápa az nem egy báb vagy egy játékbaba, ami oda van csak úgy téve dísznek az egyház tetejére. Papacy is built into the church by our Lord, because there's His real presence in the Holy Eucharist, for example. Tehát a pápaságot Urunk beépítette az egyház szerkezetébe, ugyanúgy, mint például a valóságos jelenlét az oltári szentségben. As already said, by the words of our Lord, the church cannot fail by His promise. The gates of heaven will not prevail against the rock of Peter or against the church. Tehát ahogy már mondtuk, Urunk megígérte, hogy a pokol kapui nem vesznek erőt az egyházon. Tehát az egyház nem bukhat el. Church will certainly, the certitude of faith that we have, perdure until the end of times, when Christ will come to judge the living and the dead. Tehát biztosak lehetünk benne, hogy az egyház az fennmarad az idők végezetéig, amikor Krisztus eljön ítélni az élőket és holtakat. So also the papacy can't just, not even temporarily, for a few decades, evaporate. Tehát nem lehet az, hogy a pápasági intézménye egyszer csak elpárolog. Még ideiglenesen sem. It's not conceivable. Tehát az elképzelhetetlen. Also the Vatican Council, 1869-1870, states against the Protestants and rationalists that Peter always has successors. Továbbá az első vatikáni zsinat a protestánsokkal és a racionalistákkal vitatkozva kinyilvánította, hogy a pápának mindig is lesznek utódai. So to claim that the papacy is extinct, for example, as they say, because there are no valid cardinals, an expression which doesn't make any sense, if there hasn't been a pope for so long, contains the implicit denial of a dogma proclaimed by the church herself. Tehát, hogyha azt mondanánk, hogy a pápaság mostanra megszűnt, kihalt, hiszen nem is lehet már a jövőben pápánk, hiszen már nincsenek is érvényes bíborosok, ami egyébként már ez a kifejezés, hogy érvényes bíborosok, ez is tulajdonképpen egy értelmetlen kifejezés. Tehát, hogyha ezt mondanánk,
akkor ezzel burkoltan tagadnánk az egyház által kinyilvánított tanítást. Peter must always have successors, well, not presently actually, because otherwise the church would have failed over 250 times already at the death of each pope. But the perpetuation, the continuation of the papacy must exist. Tehát ugye ez, amit az első vatikáni zsinat kinyilvánított, hogy Péternek mindig is lesznek utódai, ez nyilván nem azt jelenti, hogy mindig be van töltve a pápai trón, ugyanis ha így lenne, akkor már több mint 250 alkalommal elbukott volna az egyház, amikor ugye mindig meghal a pápa, és egy ideig nincs érvényes utóda, hanem ez azt jelenti, hogy az intézmény, a pápaság intézménye az mindig is folytonosan fenn fog maradni, csak nem mindig van betöltve. The theological solution or explanation resides is mostly in making a distinction. Tehát a teológiai magyarázat, mint ez általában lenni szokott, abban rejlik, hogy meg kell tennünk a megfelelő különbségtételt. Bergoglio, for Francis is certainly not the Pope, he's not the authority in the church, he's not the teacher, the one who guarantees the transmission and the keeping the faith pure. Tehát az biztos, hogy a Bergoglio nem lehet a pápa, nem rendelkezik ezzel a tisztséggel, hogy biztosítsa a hit épségét, sértetlenségét és tiszta továbbítását. Still, it is a fact that he occupies the apostolic see. It's a public fact, and it is a problem for the church. De nyilvánvaló, közismert tény, hogy mégiscsak ott ül az apostoli szentszéken, és ez igen nagy baj az egyház számára. Father late Bishop Gerard de Laurier, who made this distinction as an eminent theologian, taught us this detail of theology, if you want. As he said, it burns my lips, but I must say, he is the Pope materially. Tehát a Gerard de Laurier nevű püspök, illetve teológus volt az, aki kidolgozta ezt a részét a teológiának, ha úgy tetszik, hogy ő úgy fogalmazott, hogy hát égeti a számat, de ki kell mondanom, hogy anyagilag mégiscsak pápának számít a... Well, he's not the Pope. Formally speaking, he's not the Pope, and that must be, as I tried to explain, and to a certain clear need in every Catholic's mind. De annak világosnak kell lennie minden katolikus számára, hogy formálisan, tehát ténylegesen nem pápa. But that there is someone who occupies the See of Peter with some kind of designation, election, as chaotic as it may have been in some cases, we don't know everything, but that the See of Peter is occupied, as long as that is the case, anyway, the way for an appointment of a truly Catholic Pope is not free. Viszont amíg valaki ül a pápai trónon, mert hogy valamilyen módon megválasztották, vagy kinevezték, legyen az bármilyen zűrös is, ugye nem látunk bele pontosan, de amíg valaki ül a pápai trónon, addig nincs szabad útja egy igazi katolikus pápa megválasztásának. So, to say it in a short sentence, Bergoglio is Pope without being the Pope, the first time with a small p, the second time with a capital P. Tehát úgy is mondhatnánk, hogy Bergoglio kis p-vel pápa, de nagy p-vel nem pápa. Some appearance of being the Pope, he is effectively occupying the See of Peter, if we like it or not. Tehát ő látszólag pápa, mert akár tetszik, akár nem tetszik, ő ül Szent Péter trónusán. But by no means is he the Pope, he is not the authority in the church. De nem pápa abban az értelemben, hogy nem rendelkezik valódi felhatósággal az egyházban. Only the one who is the vicar of Christ, who enjoys presently, habitually, the assistance, being together with Christ as
Father Gerald Laurier says, is the vicar of Christ. Tehát csak akkor nevezhetnénk őt Krisztus helytartójának, hogyha egységben lenne Krisztussal, és akkor élvezhetné ő Krisztusnak a támogatását és segítségét. The God is not the vicar of Christ because he doesn't want to know about it. He declines the title, but that's his problem. He is not the vicar of Christ because by his daily actions, teachings, he shows that he isn't. Tehát nem azért nem Krisztus helytartója, mert ő egyébként elutasította ezt a titulust, ez legyen az ő baja, hanem azért, amit látunk a napi működésében, hogy egyszerűen látjuk, hogy nem az. His daily teaching, his daily attitude, manifestations manifest that he does not procure the objective common good of the church. Tehát a napi tanításában, megnyilatkozásaiban láthatjuk, hogy nem az egyház objektív közjavának előmozdításán dolgozik. What is the common good of the church? Consists in giving glory to God and procuring the salvation of souls. Mi az egyháznak a közjava? Az, hogy Isten dicsőítjük, és a lelkek üdvösségét előmozdítjuk. S.S. Pierce, for example, in this regard, he often, regularly, always raised the objection, but the Father, the Holy Father, the Father always remains a Father. Nice try. Hát az SSPX ilyenkor mindig előjön azzal a ellenmondással, hogy de hát egy édesapa mindig az édesapánk marad, még akkor is, hogyha valami zűr van vele. Hát ez jó próbálkozás. As they say, philosophy and theology, most intellectual sins are committed in the sphere of analogy, comparison, how you compare things. De ahogy a teológiában és filozófiában mondani szokták, a legtöbb gondolati bűn vagy hiba, azt ott követjük el, amikor összehasonlítunk dolgokat, hogy hogyan hasonlítjuk őket össze. There's absolutely nothing we can do about the biological fatherhood of the father. The father is the father. Who's going to change that? You can't pick out his genes from every cell, each cell of your body and replace it by someone else's. Tehát nyilván, ha valaki a biológiai édesapánk, akkor ez mindig úgy marad, ezzel senki nem tud semmit tenni. Nyilván senki nem fogja minden sejtünkből a édesapánktól kapott géneket kivenni, és valaki másival helyettesíteni azt. It's the same as our Lord saying, you shall not be called, make yourself called, this is to the apostles, rabbi, teacher, or father. You know, why am I father Trauner? Doesn't make sense, it's against the gospel. Because the fatherhood here is a spiritual one. No one ever would pretended that the Pope fosters physically all the Catholics. I mean, of course not. Tehát Fathers, all the Catholics. Ja, tehát amikor azt mondjuk, hogy a Szent Atya az minden katolikusnak az atya, akkor ezt nyilván nem úgy értjük, hogy biológiailag ő nemzette az összes katolikust, tehát ez nem ugyanaz a fogalom, csak egy hasonlat. The Pope is our Father exactly by doing what is his first prerogative given, communicated by Christ, by teaching the faith, by transmitting the faith. Tehát azáltal az atyánk, a pápa, hogy azt cselekszi, ami a Krisztustól kapott elsőleges joga és küldetése, hogy nekünk tanítja és továbbadja a hitet. So much so that, maybe you know, this detail of theology, an adult who knowingly is baptized in heresy, in schism, by the so-called Orthodox Eastern Christians separated from Rome, or in heresy, like the Protestants, that baptism may well be valid. It generates the seal of baptism in the soul. If it's a valid baptism, that's what it does. Tehát ide tartozik még az, hogyha például a keresztség szentsége
kapcsán, hogyha valakit egy szakadár szervezetben, például a keleti ortodoxoknál, vagy akár egy eretnek felekezetben keresztelnek meg, mégis a keresztség az lehet érvényes, és a léleken megjelenik az eltörölhetetlen jegye a keresztségnek. But such a baptism does not communicate that which the baptism is meant to properly communicate, the divine grace, sanctifying grace, actual grace. It's ineffective. De azt tanítja a teológia, hogy egy ilyen keresztség nem közli azt a kegyelmet, amit normális esetben a keresztség közölne, különféle segítő kegyelmeket. So this objection to say, well, the church has to have hope, and the solution is very simple, because the Father remains the Father, the Holy must be a Holy Father. It's a blunder by the manner the comparison is made. Tehát ő azt mondani, hogy mivel hogy az édesapánk biztos az apánk marad, akkor a Szent Atya is továbbra is Szent Atya, mert úgyis mindig kell, hogy legyen egy pápa. Ez a gondolat, azon bukik el, hogy a hasonlatot hogyan akarjuk felhasználni. The father is the one who exercises the authority of the children over the child. Foster father, a stepfather, St. Joseph or our Lord, certainly not his physical, natural child. His father is God. St. Joseph was the foster father of our Lord, of the Son of God. Tehát az emberek közt is ugye, van olyan, hogy nem a vér szerinti édesapa, hanem valaki más rendelkezik felhatósággal a gyermek felett, például egy mostoha apa. Ugye, például Szent József egész biztosan nem a biológiai apja volt Urunknak, hiszen Isten az ő mennyei atya, de mégis a Szent József nevelte őt, és az ő felhatósága alatt állt. So the fact that the See of Peter is still occupied, so it's being occupied by some kind of election, even after Vatican II. On the one hand, it says the papacy, there's some material, if you want, continuity of the papacy, but at the same time, it is very clear that the occupant is not the authority in the church. Tehát az, hogy még a zsinat után is mindig volt valaki, akit megválasztottak a pápai trónra, az arra elég, hogy anyagi értelemben fenntartja a pápaságot, de világosan kell látni, hogy ettől még valódi felhatósággal nem rendelkeznek az egyházban. What is the practical solution? You tell me if you have one. I'll show you why it is not a viable solution. The practical solution of the problem of the Pope is beyond human means alone. Tehát akkor megmarad a kérdés, hogy akkor végül is mi a gyakorlati megoldása a pápaság helyzetére, és hát akármit is javasolnátok, meg fogjuk tudni találni, hogy az miért nem működőképes megoldás, ugyanis pusztán emberi eszközökkel ez a kérdés nem megoldható. Even Bishop Gerard de Laurier, who died 37 years ago, day before yesterday, 27th of February 1888, after having reflected as a theologian for 15 years, maybe on the problem of the Pope, he concludes, 1986 for example, the solution must come from our Lord, who is the invisible head of the Church, through the triumph of the Immaculate Heart of Mary. Tehát a Gerard de Laurier atya tegnap 30 éve ezelőtt halt meg, és mint teológus kb. 15 évet gondolkozott a pápaság kérdésén, és ő is csak arra következésre tudott jutni, hogy a megoldás mindenképpen Urunktól kell, hogy érkezzen majd a Mária Szentléltelen szívén keresztül. And saying this is not just a kind of pious thought which he adds, as maybe any one of us would do. Priests, at the end of a sermon, one of the theologians who participated in the precise formulation of working of the dogma of 1915 and assumption of Our Lady into heaven, body and soul.
Na most, hogy ő ezt mondta, ez nem csak egy ilyen jámbor, csöpögős gondolat, amit úgy dísznek oda tűz a prédikáció végére. Ugye vegyük észre, hogy az egyik olyan teológusról van szó, aki annak idején részt vett a dogma pontos szövegének kidolgozásában, amikor 1950-ben a pápa kimondta a Mária mennybe vételét. So now I'm ready to answer your question at the end of my explanations, my talk, if there are any. És ezzel az előadás előkészített szövegének a végére értünk, úgyhogy akkor most rátérhetünk a különböző kérdésekre. Egy írott kérdés van, hogy lehetséges-e megszentelni régi ördögűző áldással érmeket tömjént, és hogyha e-mail címét kérdezik, ami itt ezeken a dokumentumokon szerintem fel van tüntetve. So one question is that is it possible to use old Már az atya által lehetséges. tehát, hogy can you do that we take some old medallions or whatever and you bless them using the old exorcism prayers. Of course, yeah. Why not? Semmi akadálya, igen. And your email address, what is on the documents? Tehát ha tanácsát szeretné valaki elérni, akkor megtalálja pontos elérhetőségeit a Kápolna honlapján is, vagy ha bármelyik e-mail címre, amikor korábban kommunikáltunk, ír valaki, akkor meg fogjuk találni a kapcsolatot. De volt még egy füzet is, nem, amiben voltak szintén kérdések. Ja, de valóban. Aha. Elnézést. Igen, tehát olyan téma, amit már érintettünk, hogy bárki is volt az utolsó érvényes pápa, hogyan lehetséges, hogy az általa érvényesen felszentelt bíborosokból álló konklávé a Szentlélek közreműködésével rossz személyt, modernista eretneket választ. So the question is, how is it possible that if there was a valid pope at some point and he appointed some persons for the next conclave, and how is it possible that even with the assistance of the Holy Ghost they picked the wrong person, a modernist, for the position of the pope? It will be the case, if you want to argue in that way, for two modernists, Roncalli and Montini, who have been elevated to designated to occupy the See of Peter. Well, the designation is made by human beings, and in any conclave, you see it already now that Bergoglio is not doing well, he's in hospital. Everyone talks about the next conclave, there's a lot of church politics, etc. Tehát ugye ez a kérdés akkor merül fel, hogyha azt tételezzük fel, hogy már a megválasztásuk pillanatában is eretnekek voltak a 23. János vagy a 6. Pál. De ugye láthatjuk, hogy amikor a konklávén kijelölik a pápát, akkor ezt emberek végzik. Most is, hogy a kórházban van a Ferenc, nyilván már egy csomóan tervezik a következő konklávét, mindenféle politikai játszmák zajlanak a háttérben. So therefore we keep in all kinds of appointments and the popes who have done more or less brilliantly. Could you please repeat? There have been all kinds of popes appointed. Tehát, hogy mindenféle különböző pápákat választottak már az idők során, és többnyire igen jól teljesítettek. But never ever has any of them compromised the common good of the church. That's the point. De soha nem fordult elő, hogy bárki is, bármelyikük is kárt okozott volna az egyház közjavának. So the easy way out, the easy answer would be, well, I wouldn't put any of my two hands into the fire to say that either Roncalli or Montini have ever been true popes. As I say, theologically, we can't, with the same certitude as for Montini in 1965, Pinita, prove it. Tehát én nem
tenném a kezemet tűzbe azért, hogy biztosan kijelentsem, hogy bármelyikük is, tehát akár a 23. János, akár a 6. Pál, volt-e olyan pillanat, amikor érvényes pápák voltak, valaha vagy sem. Azt tudjuk csak teológiailag biztosan kijelenteni, hogy 65-ben már nem. On the other hand, another tentative answer would be, well, we get what we deserve. The nations have gone away from God after the Catholic ages, Christian ages, starting with the Renaissance, the importing of pagan ideas into the Christian heartland. Egy másik lehetséges válasz, hogy lehetne mondani, hogy végül is azt kapjuk, amit megérdemlünk, hiszen a nemzetek azok eltávolodtak Istentől, reneszánsztól kezdve elkezdtük újra Európába bevonni a különböző istentelen gondolatokat a pogánság korából átemelve. It doesn't solve the problem for which you try to get an answer. We just don't know. Theologically, we can't pin it down, prove the point about those two occupants of the See of Peter, John 23rd and Paul VI. We never called him Pope. Tehát ez nem válaszolja meg végül is teljesen a kérdést, mert az a helyzet, hogy teológiailag nem tudjuk pontosan ezt megítélni, hogy mi a helyzet 23. Jánossal és 6. Pállal. But the point that now the visible head of the church has been taken from us, there is no Pope effectively, no teaching authority, no daily magisterium, no governing authority. No one should have a problem with that. People have gone away from God, God goes away from them. What's wrong with that? De ettől függetlenül tehát ez nem vonja kétségbe azt, amit látunk, hogy jelenleg nincs napi tanító, tehát nincs felhatóság, aki betölteni a tanítóhivatalnak a napi működését, és végső soron valahol rendjén való, hogyha az emberek elhagyták Istent, akkor nem kapjuk meg ezt a segítséget Istentől. So maybe another way of asking the same thing is, what does the church teach about the process of selecting the Pope, the conclave, what is the help or assistance promised to the church? Is there any teaching on that is relevant? Azt kérdeztem, hogy tulajdonképpen mit tanít az egyház azzal kapcsolatban, hogy a pápa választás folyamatához milyen segítséget kap az egyház, hogy volna valami ezzel kapcsolatos ígéret, és azt mondta talán, hogy igazából nincsen. Well, the Holy Ghost presides over the church, and of course, all the more when a visible head needs to be designated, but the human element and the designation by electors for the last few centuries, cardinals, legitimately appointed cardinals, there are still cardinals around. It's the human element. Tehát, hogy a Szentlélek uralkodik az egyházban, és nyilván kegyelmeit felajánlja akkor is, amikor a pápa választása történik, amit ugye az utolsó néhány száz évben a kijelölt bíborosok feladata volt, de ez mégis ez egy emberi elem a folyamatban, a pápa kijelölése. Whatever comes out of the conclave, the designated pope must still show by his daily actions, and that's always been the case up to Pope Pius XII, inclusively, that he acts from day to day consistently as the authority, the one who procures the common good of the church. De aki a folyamat végén előáll, akit kijelöltek a pápai tisztségre, arról azt kellene látnunk, és ez így is volt 12. Pius pápával bezáróan, hogy a napi működésében azon dolgozik, hogy az egyháznak a közjavát előmozdítsa. That's where the assistance of the Holy Ghost plays out, that the church will always not only exist, but also
accomplish and be able to accomplish the mission. Ugyanis ebben nyilvánul meg a Szentléleknek a segítsége, hogy az egyház nem csak hogy létezik, hanem hogy be tudja tölteni a szerepét. Még egy kérdés ebből az előzőből következően. Ha az utolsó érvényes pápát követő konklávé érvényesen fölszentelt bíborosai a Szentlélek közreműködésével csak jó személyt választhatnak, aki még ekkor nem eretnek, és így érvényesen pápává válik, akkor utána hogyan eshet modernista vagy bármilyen más eretnekségbe, nem mond ez ellent a pápai tévedhetetlenség elvének? So the question is a continuation of the previous one. So it actually contains two questions, because the first is formulated as a statement, but it's actually a question. So if it's true that the cardinals appointed by the valid pope can only on the conclave choose the right person to be the next pope, which you just said is not necessarily true, but if that is true, then how is it possible that somebody who is at that point not a heretic is chosen to be the pope, but then he falls into heresy? Doesn't that go against the infallibility of the pope? No, it does not, because Papa Hereticus Desiderius Papa, the heretical pope, ceases to be pope. That, as a blank statement, has been very clear for centuries among the theologians, even the canon lawyers. Tehát most a második kérdésre válaszolván, hogy hogyan eshetne eretnekségbe a pápa, hogy ez nem mond ellent a pápai tévedhetségnek. Sajnos nem. Tehát azt a több száz éve vallják a teológusok, hogy az eretnek pápa az nem pápa többé. Tehát ez benne van a vonatkozó leírásokban. He is not the pope because he is publicly displaying heresy, professing heresy, proclaiming heresy. So that's what the church always thought and knew. Tehát az egyház azt gondolta és azt tudta és tanította, hogy ha nyilvánosan eretnekséget tanít, akkor már nem pápa többé. Everything else to be taken carefully. Ezen a általános állításon túlmenve, igen óvatosan kell eljárnunk. Anyway, there's never been a problem in the church because the case just hasn't occurred. Ugyanis ez a kérdés, ez a probléma még soha nem merült fel a gyakorlatban az egyház életében korábban. There's one case which is a little bit interesting in that sense. It's not of the same nature, but it is widely known that Pope Pius IX was elected as a kind of a compromise candidate, and he was considered as a cardinal as being a liberal. Kicsit kapcsolódó részlet, nem ugyanolyan a dolog természetesen, csak érdekesség, hogy a 9. Pius pápát, amikor megválasztották, akkor úgy tekintettek rá, mint egy ilyen kompromisszumos megoldás, hiszen bíborosként igen liberális volt. Legalábbis annak tartották. Because already back then, which was in 1846, no? Anyway, mid-19th century, there were enough cardinals who had thoughts of that kind, but you had to find someone who can also talk to the liberal, new type governments, maybe. Tehát már a 19. század közepén voltak így gondolkodott a bíborosok közül, jó benne valaki olyat választani, aki mégiscsak szót ért valamennyire addigra már liberális kormányokkal. Certainly, as a pope, Pius IX displayed no signs of liberalism. On the contrary, his teaching is very clear and very straightforward in all points. De egyértelmű, hogy a pápai működése során egyáltalán semmilyen jelét nem adta a liberalizmusnak a 9. Pius pápa, hanem mindig nagyon világosan és egyenesen fogalmazott. So sometimes can be
problems or seeming problems, which I said also for some cases in church history, Pope Liberius, Honorius, Egidius, and maybe one or two others. But if you look closely, you have to admit that at no point the assistance of the Holy Ghost or the assistance of our Lord can be put in question. Tehát acting weak, lack of virtue, lack of fortitude especially, but no compromise, no problem with regards to teaching the faith and procuring the good of the church. Tehát volt néhány olyan pápa választási döntés, ami megkérdőjelezhető volt, vagy annak mondják, de hogyha megnézzük a részleteket, akkor be kell látnunk, hogy az soha nem fordult elő, hogy a hit csorbát szenvedett volna, hogy hamis tanítást hirdettek volna a népnek. Az erények gyakorlásában voltak gyengeségek, főleg a kitartás erényében, de azt be kell látni, hogy a Szentlélek és az Úrunk támogatása azt mindig megakadályozta, hogy ez a hit rovására menjen. One of our big problems now is that we are well and truly in the third generation after Vatican II, so many Catholics have never been properly taught, catechized, all about the church. Az a nagy baj, hogy mi már a harmadik generáció vagyunk most a zsinat óta, és sok katolikus úgy nőtt fel, hogy soha nem kapott valódi tanítást a hitről, és főleg az egyház természetéről. Can have in Budapest in our little chapel 25 even 30 souls at the mass, but never more than 5, 6, 7 at the instruction or catechism after mass. Tehát működik a kis kápolnánk Budapesten, ahol egy 40-50 ember megfordul, de a mise utáni külön katekézisen ott sincs több, meg följebb egy 6-7-8 embernél. Can be many explanations, many valid reasons for one way or another not coming, but still the interest in religious instruction, knowledge, is not always the greatest. Tehát erre lehetnek különböző jósós magyarázatok, hogy ki, mikor, hova, miért nem megy, de azt azért beláthatjuk, hogy az emberekben nem teng túl az érdeklődés a vallási ismeretek iránt. Let's take the fact that for 60 years now, a little bit more because modernism, as I tried to show, hasn't started with Vatican II, that's when it succeeded in taking over commanding posts, but modernism has deformed in many regards the minds, the habits, even in Christian countries, Christian nations, families. Továbbá a modernizmus már nagyon régen, ugye a zsinat vége 60 évvel ezelőtt volt, de mint ahogy beszéltünk erről, már tulajdonképpen korábban jött a modernizmus, tehát már nyugodtan mondhatjuk, hogy 100 éve terjed, és torzítja és rombolja az emberek gondolkodását és szokásait, viselkedését. Especially teaching about the church, what we call ecclesiology, what the church is, and the church founded by our Lord Jesus Christ, of course, the one true church. Főleg az egyháznak a saját magáról szóló tanítást, az egyháztant, ecclesiológiát, tehát a Krisztus által alapított igaz egyházról szóló tanítást. It's very weak or absent, only no one can love what he doesn't know. Tehát ennek a tannak az ismerete az igen gyenge, sőt tulajdonképpen legtöbb esetben teljesen hiányzik, és ahogy tudjuk, senki nem szeretheti azt, amit nem is ismer. As I tried to briefly hint in one passage, in one moment, we owe not only obedience, but also love to the church. We must love the church. Dilexit ecclesiam, as some priests or bishops have it written on the tombstones. Tehát, ahogy az egyik részben utaltam is rá, az egyháznak nem csak engedelmességgel, hanem szeretettel is tartozunk. Ez a
jelmondat, van is, szerepel is valamelyik halott püspöknek a síremlékén. He has loved the church, the Christian. Do you mean Christ loved the church? This bishop, this priest. Tehát, hogy az volt ennek a bizonyos püspöknek a fejfáján, vagy hát a síremlékén, hogy szerette az egyházat. Only this deformation of the appearance of the church with Vatican II in its aftermath, of course, doesn't help people, Catholics, to have the right idea about the church. You have to go to the sources, take at least the Catechism of St. Pius X. Almost 1/10 of his questions are about the article about the church. I believe the Holy Catholic Church, the Communion of Saints. Tehát az a baj, hogy most a zsinat óta fennálló torz állapot az egyáltalán nem teszi könnyűvé a katolikusok számára, hogy a helyes elképzelést kialakítsák az egyházról. Ezért vissza kell mennünk a forrásokhoz, például a régi katekizmusokhoz. Ha például vesszük a Szent 10. Pius pápa katekizmusát, ami egyébként magyarul pont nincs meg, de most ez mindegy. Tehát, hogy abban a kérdéseknek legalább a 1/10 része az magáról az egyházról szól, hiszek egyből arról a hitcikkelről, hogy hiszek a katolikus egyházban. I see a little bit with St. Paul in the reading of last Sunday, Sexagesima. If I have to glorify, I glorify in my weaknesses, in my infirmities. Ugye múlt héten volt 60. vasárnap, és a Szent Páltól olvastuk, hogy ha dicsekedni kell, akkor a gyengeségemben dicsekszem. As I told you, fact. And for a fact, I've never heard before I was well over 40 years old that there is such a notion as teaching about the indefectibility of the church. Tehát én is elmondhatom, hogy 40 éves koromig nem is találkoztam ezzel, hogy az egyháznak van ilyen tanítása, ami a egyház fogyatkoztatlanságáról szól. But the whole question of what's going on in the church, where's the church, what's going on with the Pope, the question of the Pope hinges on this question more than on the question of infallibility. Pedig mégiscsak az a helyzet, hogy az egész kérdés, hogy mi a helyzet az egyházban, mi a helyzet a pápákkal, mi történik, ez végső soron ennek a megoldásához mindenképpen a fogyatkoztatlanság kérdését kell megvizsgálnunk, még sokkal inkább, mint a tévedetlenség kérdését. So, I'm an example, practical example of someone who's come a long way in the last 12-13 years since I left SPX and had to reformat, recycle my mind in many questions. Tehát például Tranatya is mondja, hogy mióta az SSPX-et elhagyta, az utóbbi 13 évben számos kérdésben újra kellett formálni a gondolkodását, amikor megismerkedett ezzel a korábban nem ismert témával, és hát azóta elég messzire jutott. But it also proves that it is well and truly possible to go that way. Priest as a priest, the faithful as a faithful. You, as I say, you pick up the catechism, you try study the catechism, get it explained by a priest, it's much better. Tehát ez is bizonyítja, hogy lehetséges előre haladni a papoknak, mint papoknak, a híveknek, mint híveknek. Ugye, vegyük szépen elő a katekizmust, és tanulmányozzuk, vagy még jobb, hogyha a papot megkérjük, hogy magyarázza el. So as to in the end conceive through love for the church, the grace of God, the grace of God. És így Isten kegyelmével eljutunk arra, hogy kialakítjuk magunkban a helyes szeretetet az egyház iránt. Our little institute, our magazine is called Sodalitium, that's after Sodalitium Pianum, this so-called sometimes derogatorily so-called secret police under St. Pius X. A Jó Tanácsanyja Intézetének a folyóiratának a címe az, hogy Sodalitium. Ez egy utalás arra a szervezetre, amit Szent 10. Pius pápa működése alatt hoztak létre, amit úgy szoktak a rossz nyelvek mondani, hogy egy titkos rendőrség az egyháznak a modernisták ellen. No means secret, it was an institute
Pio Unio recognized by the Church, by the Pope. Persze valójában nem is volt titkos, hanem egy hivatalosan pápa által elismert egyházi szervezet volt. It's very discreet, but being discreet is something different from being secret, doing things in secret. Persze igen diszkréten működtek, de ez nem ugyanazt jelenti, mintha egy titkos társaság lettek volna. So the first scope of the institute is clearly Church's doctrine. There's a big apostolate of books, writings, or this periodic magazine that appears. Tehát a Jó Tanácsanya Intézet működésének elsődleges területe az egyház tanításának őrzése és terjesztése, ezért is vannak a mindenféle könyvek és folyóiratok. Because that's where it all starts. People don't like to read, most people don't like reading anymore, but there's no way around it. Tehát az emberek általában nem annyira szeretnek olvasni mostanában, de hát végül is nem lehet ezt megkerülni. Get our minds enlightened by the right ideas, get rid of all the not so good or straight out false ideas and concepts. Tehát, hogy a helyes gondolatokat kell az elménkbe elültetni, és nem szabad hagyni, hogy félrevezessenek bennünket a téves elképzelések. The goal is to love the church. Tehát az a cél, hogy szeressük az egyházat. A gyakorlatban azt szeretném mondani, hogy a két régi katekizmus, amit mi használunk, a Spirálgó és a De Harabé féle katekizmus, mind a kettő a Szent István Társulat gonzálásában jelent meg a század első felében. Ezek reprintként elérhetőek, most itt pont nincs egyik se, de lehet őket rendelni. És ha valaki még részesebben szeretné megnézni az egyház fogyatkoztatlanságának kérdését, akkor a Süt Dogmatika könyv egy kiváló forrás, nagyon részletes, ha valakinek van hozzá türelme. Finish now the official There is somebody who still wants to ask a question. Conference. You can still ask questions, but Hogy mindenképpen föltehetjük azt a kérdést, csak most a hivatalos részét befejezzük, és utána mindjárt. those who want to go, they can go after that very freely. When I'm still around a bit, room for another good half hour, 3/4 of an hour. So. Tehát Ranatya még egy fél-három óráig itt marad, úgyhogy lesz lehetőség tőle kérdezni, de aki menni szeretne, az most már majd mindjárt elmehet. Finish as we have started with a prayer, and I give you my blessing. Tehát mint ahogy imával kezdtük, imával is fogjuk befejezni, és aztán áldás.